Amikor eszembe jut Boldog Batthyány és Strattmann László, akkor mindig az jut eszembe, hogy hát nekem is meg kell látnom azokat, akik rám szorulnak. Példa ő, hogy a maga szolgálatát Isten szeretetből végezte. Gyönyörű volt, ahogy a betegekkel végtelen alázattal, tapintattal bánt. Orvos volt a hercegek között, és herceg az orvosok között. Boldog Batthyányi Strattmann László 1870-ben született Dunakilitiben, és szokatlan módon nemesi rangúként polgári foglalkozást választott. A szemek gyógyítója lett, diplomás orvosként kórházat emelt, vagyonának nagy részét a szegények kezelésének szentelte. Egy életnyi önzetlen szolgálat után 61 éves korában 1931-ben hunyt el, majd 2003-ban boldoggá avatták. Hűséggel és szeretettel. E két szó fákja volt életében, de jelzőfény maradt számunkra is az ő emlékezetében. Örömmel tölt engem el az, hogy egy olyan faluba kerültem plébánosnak, aki ebben a faluban született. A bejáratnál van egy szobra. Sokszor előfordul, hogy oda megyek imádkozni. Dunakiliti. Batthyányi Strattmann László szülőfalujában élénken él a boldog doktor emlékezete. Az általános iskola a nevét viseli. A Szent Kereszt felmagasztalása római katolikus templomban, mely testvére Pálffy Sándorné született Batthyányi Erzsébet és férje támogatásából épült újjá, színes üvegablakok, az oldalfülkében pedig Batthyányi oltár éltetik nevét a szegények hercegének. Atyám, ha jól tudom, akkor itt őrzik ezt a könyvet, amiben a keresztelői bejegyzése található Batthyányi Strattmann Lászlónak. Hát itt vagyunk annak a falunak a templomában, Dunakilitinek, ahol ő született, és hát előttünk van a kereszteltek anyakönyve, amelybe ő bejegyzésre került. Ezt az anyakönyvet a plébánián őrizzük a többi anyakönyvvel együtt. A keresztelő igazából nem a templomban történt, hanem a kápolnában, Capella Domus, tehát a ház kápolnájában történt, és nem a akkori Dunakiliti plébános keresztelt őt, hanem volt házi papjuk, ő keresztelte meg. Ugye jól tudom, hogy ezt a kápolnát 1875-ben Batthyányi Ludovika emeltette hálaként azért, hogy a kastélyt és a környékét elkerülte a 2 évvel korábbi kolera járvány. Így van, pontosan így történt. Hogyan indult a Batthyányi Strattmann László kultusz itt Dunakilitiben? 1984 májusában dr. Lékai László, bíboros prémás, esztergomi érsek szolgáltatta ki a bérmállás szentségét itt Dunakilitén. Érsekatya itt a Szentmisén beszélt először a hívek közösségének és a bérmálkozóknak Batthyányi Strattmann Lászlóról. Dunakilitit évente turisták százai keresik fel Batthyányi doktor nyomában járva, hogy találkozzanak mindazokkal az emlékhelyekkel, hogy megtekintsék azokat az emlékeket, amelyeket ő maga után hagyott. Úgy tudom, hogy többek között önnek is köszönhető, hogy ez az iskola 1990-ben felvette dédapám nevét. Ez valóban így van? Igen, annak idején Dés plébános úr közreműködésével együtt úgy döntöttünk, úgy határoztuk, hogy kezdeményezzük az akkor általános iskola néven futó iskolát, megjutalmazni azzal a címmel, hogy a nagyszerű orvos emberbarát nevét fölvegye. Pedagógusként hogyan tudta átadni a fiataloknak, a tanulóknak az ő szellemiségét?
Hát mindenek előtt azzal, hogy állandóan napirenden tartottuk, és hát ismertettük az ő működését. Orvosi, emberi, és ezt ritkán hangoztatjuk, hazafiúi tevékenységét. Gyerekeit is úgy nevelte, hogy minden tekintetben szolgálják a hazát, az ő népének érdekeit. Milyen példát mutat a 21. századi fiatalságnak az ő élete? Hát remélem, hogy az életútjából adódóan egyre több, főleg a mostani nagyon zilált világba és utat talál a gyerekek elméjébe, szívébe az ő tevékenysége. Nagy öröm számunkra, hogy itt a dédapánkról elnevezett iskola kertjében ültethetjük el ezt a fát. Remélem, hogy ez a fa összeköti a múltat, a jelent és a jövőt. Batthyány Stratmann László emlékezete kapcsán fontos állomás Köbcsény, azaz a burgenlandi Kitzé. Itt rendezte be a fiatal friss diplomás sebész és szemészorvos 24 ágyas magánkórházát. A családi birtok szembetegek, szegények és rászorulók zarándok helye lett. A festői környezetben ingyen ellátást, hitet, szeretetet és törődést kaptak, mint sehol máshol. Egészen a Trianonig itt, a Köbcsényi kastélyban élt dédapám. A kastélytól nem messze nyitotta meg első magánkórházát is. Most felújítási munkálatok vannak bent, de nézzük is, milyen is volt teljes pompájában. Sosem jártam még itt a Köbcsényi kastélyban, de lenyűgöző a hangulata kívülről és belülről egyaránt. Hidegrázós belegondolni, hogy családjával itt töltötte mindennapjait dédapám, itt dolgozott és itt melegedett a tűz mellett. Kedves, azért jó, hogy nem utaztunk el Párizsba, ott nem lett volna ilyen fogadtatásunk. Igen, de azért az különös, hogy a nászutasok Linzben leszállnak a Párizsba tartó vonatról, és üzennek haza, hogy nem sokára Köbcsényben lesznek. Én itt ilyen csodás fogadtatásra nem számítottam. Azért én készültem, csak előre hoztuk a dolgot. Ha nem bánja, akkor a napi program misével kezdődne. Én szívesen ministrálok magának, meg olyan szép a hangja, kérem, énekeljen. Magának is szép a hangja, és nagyon szépen zongorázik. Köszönöm, ha csatlakozik hozzám, és játszhatna a harmóniumon. Aztán este közösen elmondhatnák a rózsafűzért. Bevallom, én a Zsolozsmát is szoktam. Emlékszem, amikor gyerek voltam, egy orvos járt nálunk, akkor egy egyiptomi szemgyulladás volt, ami vakságot is okozott. Nem emlékszem már a nevére, de arra emlékszem, hogy olyan finoman fogta meg az arcomat, és hajtotta fel a szemhéjamat, hogy szinte nem éreztem semmit. Aztán arról kezdett el beszélni, hogy a szem a lélek tükre, és hogy mennyire fontos az embernek a tiszta látás. Később amikor már én is orvosnak készültem, megfogadtam, hogy szemeket szeretnék én is gyógyítani. Was für eine Erinnerung hat mein Urgroßvater hier in Kitzé? Er war für uns alle, für unsere Vorfahren,
schon zu Lebzeiten ein Heiliger. Man hat immer davon gesprochen, also jetzt ist es Zeit, wenn wir einen Seligsprechungsprozess einleiten. Die Gedenkmesse am 31. Meistens im Januar wird sehr feierlich begangen und die Bevölkerung nimmt sehr, sehr stark Anteil, wenn für Ladislaus Battyanyt die Messe gefeiert wird. Und worauf sind Sie stolz? Wenn ich zurückdenke an die Gespräche meiner Eltern, meine Großeltern waren eng verbunden mit dem Fürstenhaus. Meine Großmutter hat gesagt, wie sparsam die Familie umgegangen ist. Dieses Leben wie jeder normale andere Mensch in einer Ortschaft. Man darf nicht vergessen, wenn ich so viele Kinder habe, das kostet ja etwas. Nicht? Sie wurden ja hier unterrichtet, nicht später dann in irgendwelchen Schulen gegangen. Aber das Bewusstsein, wie menschenfreundlich, wie konzentriert die Familie war auf sich selbst und auf die anderen. Also die Liebe zur Bevölkerung, die war hier gegeben. Und es ist so schade, ich war erst 23 Jahre, als meine Mutter starb. Damals habe ich noch nicht so diese Intuition und diese Beziehung zum Fürsten gehabt. Und die hätte mir sicherlich noch viel mehr erzählen können. Íme Körmend, ahová már mint családiusként megörökölt hercegi címét büszkén viselő Batthyányi Stratman költözött családjával, és lett belőle rövid idő alatt a szegények orvosa. A kastély egyik szárnyában személyzeti rendelőt rendezett be, ahol a hozzáfordulókat ingyen gyógyította, a hűség és a szeretet örök tanítása jegyében. Nagyon szeretek itt lenni Körmenden, hiszen ez a kastély a Batthyányi család hercegi uradalmának központja, mely 1604 óta van a család tulajdonában. Tudom, hogy már sok éve a család történetét kutatod. Tudnál mesélni egy kicsit a Batthyányi család, de inkább dédapám és a város, illetve a kastély kapcsolatáról? Ez a kapcsolat ez kezdetben földesúri jellegű volt, aztán a 19. századtól változott, és mikor megszerezte Batthyány Stratman László a hercegi címet, utána a 20. században már inkább a jótékonyságra helyezte a hangsúlyt, úgyhogy igazából ez volt a kapcsolatuknak az alapja. Ide költözött 1915 és 20 között felújította az épületet, és átalakította neobarokk formában. Ezt a helyzetet tükrözi a kápolna, illetve a díszteremnek a festése is. Illetve hát modernizáltatta is az épületet, vízvezetéket vezetett be, illetve a villanyvilágítással is ellátta az épületet. Volt dédapám mögött egy nagyon biztos és komoly családi háttér, ugye a felesége, illetve a gyermekei. Erről mit tudtál meg a kutatásaid során? Hát mindenképp egy különleges kapcsolatuk volt, és hát Batthyány Stratman László nagyon sokat köszönhet a feleségének, hiszen előtte nem feltétlenül olyan életet élt, ami arra vezette volna, ahogy boldoggalvassák később. Úgyhogy ő vezette erre az életpályára, ami aztán a tiszteletünket is kivívta így az utókorban, illetve a későbbiekben is, mikor szemorvosként dolgozott Batthyány Stratman László, akkor nagyon sokat dolgozott az ő műtétein asszisztensként, illetve a családot is irányította, hiszen 11 gyermekük volt, és őket minden látta.
4 témakörben mutatjuk be az ő életét, mint herceg, hiszen 1915-ben ő töltötte be a hercegi címet. A végrendelete is látható például ebben a vitrínben. Ebben van a híres jelmondata, hogy ha boldogok akartok lenni, akkor tegyetek másokat boldoggá, valamint itt látható például a fia által komponált Ave Maria kottája is. Aztán mint férj és családapa, és végül mint orvos, hiszen ezért is avatta boldoggá II. János Pál pápa őt 2003-ban, hiszen rengeteg szegény betegnek a szent nevilágát adta vissza. Gyönyörű és felemelő emlékek. Kedves, jöjjön, üljön ide mellém. Valamit még el kell mondanom önnek, amit mindenképpen tudnia kell rólam. Tudja, engem apám mindig tiltott az orvoslástól. Azt mondta, micsoda marhaság ez, kérlek, egy gróf ne vegyüljön a nép közé, de értsen a gazdálkodáshoz. Úgyhogy gazdasági főiskolára kellett beiratkoznom. Titokban persze áthallgattam a bölcsészkarra, csillagászati és kémiai előadásokra jártam. Akkor vettem az első távcsövemet is. Tudja, milyen szépek a csillagok az égen. Aztán, hogy időt nyerjek, rávettem apámat, hogy letöltöm sorkatonai szolgálatomat. Tartalékos alhadnagyként szereltem le, a bajuszom is onnan maradt. Aztán apám már nem tiltotta a bölcsészetet, de az orvoslás még igen. Nem tudom, hogy miért tartják sokan alantasnak ezt a legszebb szakmát. 25 éves fejjel végül egy családi barátunk biztatására beiratkoztam az orvosi egyetemre. Itt a körmendi kis templomnál, azaz a Szent László templomnál én sem voltam még, de nagyon sokat olvastam és hallottam róla. Dédapám nevét sajnos nem viselheti, mivel őt nem avatták szentté, de a köztudatban mégiscsak battyányi templomként él. Ezt a templomot Battyányi első Ádám építette újra a török pusztítás után, neve Szent Erzsébet templom, ahogy az oltáron is látható a Battyányi és a Linszky címer. Dicsértessék! Mindörökké, ámen. Mit ad nekünk ma egy ilyen példamutató életút, mint az övé? A legfontosabbat, mert ma nagyon én központú a világ, valósíts meg önmagadat. Pedig az egész élet arról szólt, hogy elveszítette önmagát. Élt a családjának, a betegeinek, a szegényeknek, a rászorulóknak. És hogy nyisd fel a szemed és láss, és lássam meg, aki rám szorul, akit nekem kell segítenem, amit ő meglátott. Megmutatkozik ez a házasságában is, a feleségéről esetleg valamit tudnál mondani? Hát tulajdonképpen Korett Mária volt az, Mária Terézia volt az, aki őt elindította a megtérés útján, aki megfordította az életét. Ezért most a Kismarton és a Szombati Egyházmegye is szeretné, hogyha őt is boldogavatnánk. Ha nincs Korett Mária, most nincs boldog Battyányi Stratman László. 1987-ben került ide dr. Gyürki László, pápai prelátus, plébánosnak, és ő volt az, aki úgy gondolta, hogy nem szabad engedni, hogy elvesztenek ezek az emlékek. És ő kezdte el gyűjteni. És akkor, amikor már megvolt egy anyag, akkor gondolta, hogy valahol ki kell állítani. Na de hát erre más lehetőség nem volt, csak a templom, és azért itt a templomban van ez a kiállítás. A szegények orvosának boldoggá avatásában komoly szerepet vállalt Puskeli Mária és Gyürki László, akik híven kutatták Battyányi Stratman László életútját. Az Árpád-házi Szent Erzsébet templomban a Gyürki László pápai prelátus kezdeményezte gyűjtés kapcsán ma már kiállítás emlékezik meg róla. Püspök atya, hadd kérdezzem meg arról, hogy mit gondol arról, hogy dédapám életének a központjában mégiscsak a hit és a szeretet állt. Mit üzen ez ma nekünk a 21. században? Az élete legfontosabb, legalapvetőbb bibliai idézete a szeretet himnusz volt. 1. Korintusi levél 13. fejezet. Feleségével ezt tudták is,
Ha valami kicsit nehezebb helyzet volt, akkor gyakran csak ennyit mondtak, hogy 1 Korintus 13, mind a ketten tudták, hogy a szeretetre hívják, figyelmeztetik egymást. Igyekezett mindig nem csak a testet, hanem a lelket gyógyítani és emelni. Batthyány László egy nagyszerű feleséget kapott, akinek rengeteget köszönhet. Így születik meg a szívében, vagy így nyílik ki a szeretet titka, amit aztán nagyon bőkezően sugárzott. Gyönyörű. Hogyan őrzik az ő emlékét? Rendkívül hálásak vagyunk azért, hogy ilyen nagyszerű emberek éltek itt Körmenden, illetőleg Szombathely környékén. Második János Pál pápa mondta is, hogy ez a föld szentek földje. Ahogy én ide Szombathelyre kerültem, egyből éreztem, hogy a hely különleges. Ezek miatt, a nagyszerű emberek miatt, akiknek a szelleme, a lelkisége most is kisugárzó és hat nagyon sokakra. Ha Batthyányi Strattmann László emlékezete nyomában barangolunk, nem feledkezhetünk meg a felsőőrsi prépostsági templomról, melynek kegyurai a battyányiak voltak, mely akárcsak Jézus Krisztus Anyaszent Egyháza sziklára épült, és melynek Batthyányi Strattmann László szentélye minden hívő számára erőt nyújt, támogató szeretetet és megtartó biztatást. Boldikám, gyere már be, hogy megmutassam a dédpapit, ugye, és a hozzátartozó templomot, mert ez egy hatalmas érték. Annak idején dédapám kegyúrnak számított itt Felsőőrsön. Ez mit jelent, és mit is tett ő pontosan? A kegyúr olyan személy, akinek a gondozásában van 1 vagy 2 templom, gondozásában van 1 vagy 2 betegellátó intézmény, és olyanok, akik gondozzák a szegényeket. Ilyen kegyúr volt itt Felsőőrsön Batthyányi Strattmann László herceg. Ellátta a templomot felszereléssel, aztán, ha teszem föl, jött egy szélvihar, ami ezen a vidéken elég gyakori. Ha valami sérülés érte akár a templomot, akár más objektumot, akkor biztos, hogy nem az emberektől kellett összeszedni a pénzt, a filléreket, hanem ő volt az, aki megcsináltatta, kijavítatta saját pénzéből. Hogyan került ide Batthyányi Strattmann László ereklyéje, és milyen ereklyei is ez pontosan? Vatikánból küldték, méghozzá közreműködéssel. Hálásan köszönöm most is ennek a papnak, aki közrejárt ebbe, és az érsek úrnak a kezében nem más hozta be a templomunkba, mint a Batthyány Bálint, a Ferencnek és a Maritának a gyermeke. Mami, olyan sokan beszéltek már az ő házasságukról és annak a fontos szerepéről az életükben. Te erről mit tudsz mondani, mit gondolsz erről? Mária Terézia felnevelte a gyermekeket, de nem csak a gyermekeket nevelte, hanem emellett abszolút társa volt a férjének az orvosi szolgálatban, a betegek vagy az elesettek szolgálatában, és aminek mindennek az alapja volt, az a Istenben való hit és a szeretet. És ha lehet mondani, a 20. században, vagy a mai napunkban is ez a házasság, ez a maga a szó, mint család, egy minta lehet. Boldi, nem tudom, hogy te hallottad-e már ezt a történetet, nekem a papi nemrég mesélte, hogy a búcsú idején boldog Batthyányi Strattmann László a gyermekeinek vette egy standot, ami mögé beállította őket, és a falunak a szegény gyermekeinek ingyen édességet osztogattak. Ez egy szép történet. Igen. Mami, mit gondolsz, mi az, amit a Kata tovább vihetne az ő szellemi örökségéből?
Az az 5 sarokkő, amiről mindig beszélünk otthon, az a hit, a család, a nemzet, az anyaföld és a közösség. És a közösségnál náluk az a kis család, hogy ezekbe kell kapaszkodni, amikor nehéz idők vannak. És én azt nagyon szeretném, hogy ezt, de úgy is érzem, hogy ezt tovább viszi a Kata is, tehát hogy a család a legfontosabb. Batthyány Stratman László neve a magyar orvostársadalomban valódi etalon. Díjak, ösztöndíjak, orvoskörök őrzik emlékét az utókor gyógyítói számára. A mi hivatásunk az egy szent hivatás. Arra vagyunk hivatva, hogy letöröljük a szenvedő emberiség könnyeit és csillapítsuk a fájdalmát. Ezt hit nélkül nem lehet megtenni. Professzorként hogyan adja át a hallgatóknak ezt a szellemiséget? Nekik lelki impulzusokat is kell, hogy kapjanak. Én hitemet megvalva is, de megfelelő csomagolásban szoktam üzenni a hallgatóknak azokat a fontos elemeket, amelyek minden leendő orvos számára éltető erőt adnak, hiszen egy nagyon nehéz, de ugyanakkor csodálatos hivatást választottak. Azt gondolom, az a lelki töltet, amellyel az ön dédnagyapja is rendelkezett, az igazából nem változott a mai betegágy mellett gyakorló orvos számára sem. Ez kell, hogy egy vezérelvként működjön minden napjainkban. Ez a hit az, amely egy erőforrást jelent a jövő generáció számára is. Hogyan kerültél kapcsolatba a Batthyány Stratman László katolikus orvoskörrel? Másodéves voltam, amikor a kollégiumomban, ez egy keresztény kollégium, hirdették ezt a lehetőséget, ez egy ösztöndíj program volt, amit ez az Egyesület hirdetett, és megpályáztam, és pont a 20. szülinapomon tudtam meg, hogy az Egyesület méltónak talált erre az ösztöndíjra, és nagyon sokat jelentett nekem, mert pont egy nehéz fél évem következett, ahol éreztem azt, hogy Batthyány Stratman László ott van mellettem, és tudok hozzá imádkozni, és nagyon jól sikerült ez a fél évem tanulmányokban is, szóval éreztem a hatását. És mit jelent számodra az, hogy az ő nevét viselő díjat megnyerhetted? Ami először eszembe jut, az, hogy felelősség. Azért, mert felelősséget kell mutatnunk abba a keresztény értékeinkbe, és irányt kell mutatnunk a magyar orvostársadalomban, hogy igenis nagy dolog, és nagyon megtisztelő az, hogy ott lehetünk orvosok, amit egykor Szent István a szűzanya kezébe ajánlott, és nekünk itt van feladatunk, és itt kell szolgálnunk hazánkat. Kata, bennem akkor tudatosult, hogy milyen családnak is vagyunk a tagjai, amikor papival voltam egyszer Ikerváron egy koszorúzáson. Nálad mikor volt ez a pont? Az első olyan alkalom, amikor rádöbbentem, hogy milyen nagy történelmi múlttal rendelkezik a családunk, az szerintem november 1-én volt, amikor 6 éves voltam, és elmentünk Güsszingbe, Németújvárra, tudod, és ott megláttam, hogy mégis mekkora várunk volt, és utána pedig elmentünk az egész családdal, 50-60 fővel megnézni a kriptát, ami az egyik legnagyobb kripta Ausztriában, és akkor jöttem rá, hogy ez milyen család. Melyik a kedvenc történeted, amit róla, dédapánkról hallottál? Több történet is van, de amit ki szeretnék emelni, az az, hogy azon felül, hogy ingyen gyógyította a szegényeket, még a vonatjegyüket is, hogyha távolra jöttek, azt is kifizette nekik, és a hó végén volt egy gyógyszerter, ami a kórház mellett volt, és a hó végén odament, és mindenkinek, aki nem tehette meg, hogy a gyógyszereit megvegye maga, kifizette nekik. Ezen kívül, ami még nagyon jó történet, és ez nemrég történt, az, hogy megtaláltuk Boldog Batthyány Stratman Lászlónak a keresztjét, ami egy faragott csont, és egy árverésen találtuk meg. Kemény küzdelem volt, de megszereztük. Ha már a családról beszélünk, akkor
Meg kell, hogy említsem Korát Máriát is, mivel ő volt a felesége Batthyány Stratmann Lászlónak, és édesanyukám mellett ő egy másik személy, akit példaképként tudok tekinteni, és mivel ő is egyik példaképem, ezért is tölt el nagy boldogsággal, hogy már elindítottuk a boldoggá avatásának a folyamatát. És akkor nem csak boldog Batthyány Stratmann László, hanem a feleségével együtt egy boldoggá avatott párt fognak alkotni. Papi, neked ugye a nagypapád boldog Batthyány Stratmann László. Mit mesélt róla apukád, amikor otthon voltatok a családban? Apám nagyon keveset beszélt róla. Nekem a nagybácsi, egyik nagybácsi, a Józsi bácsi, sokat beszélt a nagyapámról. Hát ő nagyon szerette Magyarországot. Ez fontos. Amikor Köbcsén burgigant lett, az abba hagyta dolgozni, és a kórházat ajándékozta a burgiganti tartománynak, és körülbelül csinált egy új kórházat. A család és a hit, ez volt neki a legfontosabb dolog. Család és hit. Ha egy orvos volt, ez plusz volt. Ezt kapott a jó Istentől, ezt a tudást. És ezt is használta végig, azért, és pénz volt neki sok. Ezt tudta használni. Warum bist du stolz auf unseren Urgroßvater? Der Urgroßvater hat sich zum Ziel gemacht, und das hat nicht zuletzt der Vatikan auch anerkannt mit der Seligsprechung 2003, dass er die christliche Lehre eigentlich für sich als Lebensziel übernommen hat und sein Glück darin bestand, Menschen auf der Erde glücklich zu machen. Ihm ging es nicht darum, große Geschäfte zu machen oder das familiäre Vermögen zu steigern. Er ging auf in dem Glück, was er anderen Leuten gab. Und das ist eigentlich eine Lehre, die, wie ich finde, auch heute wieder Ungarn versucht, indem sie die jungen Menschen, die Familien unterstützt, damit sie glücklich sind und glücklich werden. Und das ist etwas, worauf wir sehr stolz sein können. Nicht nur unsere Familie, sondern alle Ungarn, so einen Vertreter zu haben, einer Lehre, die heute wieder eine solche Bedeutung hat und eigentlich sehr modern ist heute. Mit jelent számodra az ő öröksége? Hát az ő öröksége az nekem nagyon sokat jelent, engem nagyon nagy büszkeséggel tölt el, hogy közöm van hozzá, hogy az unokája vagyok, és úgy gondolom, hogy mindenki, akinek van egy ilyen rokona a családba, vagy hasonló, annak ápolni kell az emlékét, és őrizni az emlékét, mert fontos dolog ez. 20 évvel ezelőtt egyszer voltam Kalocsán az érsek úrnál, és beszélgettünk, és az érsek úr megkérdezte, hogy tudja, hogy a nagyapja itt járt nálunk iskolába? Mondom, igen, tudom, mondom, de az nem jól végződött, mert úgy tudom, hogy nem itt érettségizett, hanem, és erre azt mondja az érsek úr, hogy és tudja, hogy miért nem itt érettségizett, miért küldték el innen? Mondom, igen, hát én úgy tudom az apámtól, hogy egyszerűen rosszul viselkedett, és szemtelen volt, és nem.
Azt mondja az érsek úr, nem azért. Azért, mert egyszer a templomba vasárnap a szentelt víztartóba tintát öntött. A vulkáni kúpon emelkedő güsszingi, avagy németújvári vár, melyet II. Lajos király adományozott Batthyány I. Ferencnek, és mely 1524-től van a Batthyányi család birtokában. Állandó kiállítás emlékezik meg róluk, különös tisztelettel Batthyányi Strattmann Lászlóról, akit Németújváron temettek el a családi kriptában, a Ferences kolostorban. A németújvári várat 1524-ben kapta a későbbi mohácsi hős, első Batthyányi Ferenc. Mindig felemelő érzés ide visszajárni, hiszen már lassan 500 éve a család központja, és a mai napig legalább évente 2-szer itt találkozunk. Grüß Gott, willkommen auf Ihrer Burg Güssing. Danke sehr, danke sehr. Jedes Jahr kommt zweimal die Familie Batthyány in diesem Saal zusammen, am Allersehen und der Familientag. Aber was war dieses Zimmer? Was war hier? Dieses Zimmer ist jetzt nicht nur die Batthy-Galerie, das war immer ein historisch sehr wichtiges Zimmer. Hier hat sich die Familie getroffen, hier hat sich die Wissenschaft und Forschung getroffen. Es war sicher auch der General Montecuccoli hier oben, Fürst Montecuccoli, der Sieger von Mogersdorf. Und in diesem Saal wurde auch sicher gefeiert und getafelt. Und wir haben jetzt auch Veranstaltungen, zum Beispiel Hochzeiten haben wir in diesem Saal oder auch Dichterlesungen oder auch kleine Veranstaltungen. Aber das ist ein ganz berühmter Saal hier auf Burg Güssing. Gibt es eine Verbindung zwischen meinem Urgroßvater, der seligen Ladislaus, und der Burg? Es gibt natürlich eine große Verbindung, weil auch der selige Ladislaus Batthyány Strattmann war ja Burgherr von Güssing. Er war natürlich selten da, weil er eben die beiden Krankenhäuser Kizé und Körment gegründet hat. Und die beste Verbindung ist natürlich die, das war ja oder ist ja seine Stammburg, seine Familienburg. Und die beste Verbindung ist natürlich die, wir haben hier das Kloster und die Batthyány-Gruft, dass er hier in Güssing, in der Basilika, beigesetzt wurde und dass sein Reliquienschrein jetzt in der Basilika besuchbar ist für alle Pilger und Wallfahrer. Besonders aus Ungarn kommen sehr, sehr viele und beten um Linderung ihrer Leiden vor dem seligen Ladislaus Batthyány Strattmann. Und wir sind in Güssing, auf Burg Güssing, ganz, ganz stolz, dass der einzige Selige des Burgenlandes hier bei uns in Güssing ist. Und das ist Dr. Fürst Ladislaus Batthyány Strattmann, unser Seliger. Welche Geschichte kennen Sie über meinen Urgroßvater? Ja, über den Urgroßvater gibt es ja viele Geschichten. Von seiner Schulzeit in Kalksburg, dann kennt man Geschichten, dass er immer Morgengebet, Abendgebet, er hat auch zum Mittag gebetet, er hat seinen Kindern auch immer das Beten beigebracht, er hat immer Rosenkranz gebetet und vor allem die Geschichte, warum er auch selig gesprochen wurde, weil er vor jeder Operation gebetet hat, weil er alle Armen gratis behandelt hat, weil er Geld mitgegeben hat, auch Nahrungsmittel oder Kleidung und Schuhe mitgegeben hat. Und er war sehr, sehr Jesus- oder Gott bezogen. Auch auf seinem Totenbett hat er immer mit Jesus eine Verbindung gehabt. Szerinted apád szent? Annyian mondják már, hogy elgondolkodtam rajta. A szentek életében is ilyeneket lehet olvasni, mint amit apád csinál. Nem tudom, én csak azt tudom, hogy nagyon jó atyánk van. Nem zsarnok, nem rideg, nem parancsoló önkényúr, mint azt sok barátomtól hallom az övéikről. Aztán meg nem is az az apa, aki csak a maga dolgai után megy, és a gyermekeit elidegeníti magától, mint a modern apák 90%-a.
Aztán meg nem is azok közé tartozik, akik a családban oly zérók, hogy mindenki teheti azt, amit akar, és senki sem teszi azt, amit más tőle kívánhatna. Igen, azt hiszem, atyádban az összes tulajdonságok megvannak, amik egy ideális eszményi atyában elképzelhetők. Ő igazságos, de amellett jó, tudós, alázatos, de életre való, komoly, de ha kell, rendkívül vidám. Benne nem csak apánkat, hanem legjobb, legáldozatra készebb jó barátunkat találjuk. Egy szóból megértjük egymást, néha még szavak sem kellenek, és mi is megértjük őt. Milyen szépek azok a pillanatok, amikor egészen kitárom szívem és lelkem mélyét, és ő minden ügyemet úgy tekinti, mintha csak a sajátja lenne. Ha ezen tulajdonságok 10 része tapad csak rám, élethossziglani hálával tartozom neki. A Batthyány család 1629-ben visszatért a katolikus hitre. Azóta itt, a németújvári kolostorban ferences szerzetesek laknak. A templom alatt található a Batthyány család kriptája is, melyben dédapám mellett számos nagy alakunk nyugszik. Setzen Sie sich bitte neben mir, Pater Anton. In welcher Beziehung stand mein Urgroßvater mit dem Franziskanerorden? Ihr Urgroßvater hatte sowohl in Kizé wie in Körmend Kontakt mit den Franziskanern. Und fast immer waren Franziskaner Beichtväter für ihn, dadurch, dass Franziskaner immer wieder gekommen sind, Heilige Messe zu feiern in der Schlosskapelle. Und sie waren dann auch Gäste im Haus bei der Familie, in der Familie. Und es war eine sehr positive Beziehung zwischen Franziskanern und ihrem Vater. Ihr Großvater war auch im 3. Orden. Und gibt eine sehr schöne Notiz. Am 2. August, das ist das Porziuncula-Fest, wo man den vollkommenen Ablass gewinnen kann. Da ist er gerade mit seiner Familie unterwegs im Auto und dann schreibt er in das Tagebuch hinein am 2. August. Nun kehrten wir in einer Dorfkirche ein, um dort den Ablass zu gewinnen, wie es sich für uns als Mitglied des 3. Ordens gehört. Also es war so eine schöne Beziehung zwischen ihm und den Franziskanern bzw. dem Franziskanerorden. Wie beeinflusst ihn mein Urgroßvater und was er gemacht hat? Ich bin sehr, sehr dankbar, dass ich den ganzen Seligsprechungsprozess mitmachen konnte, ihren Großvater kennenlernte, durch verschiedene Schriften, aber auch durch Zeugnisse von Menschen, die ihn noch gekannt haben. Und es hat mich von Anfang an beeindruckt, welche Persönlichkeit er ist, als Mensch, als Arzt, aber auch als Christ. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Wo liegt der selige Ladislaus? Der selige Ladislaus hat hier in der Krypta seine Grabstätte in der sogenannten Fürstengruft gehabt. Und das ist dieser große Sarkophag hier,
indem er von 1931 bis 1992 geruht hat. Und dann wurde er in die Kirche hinaufgetragen, weil für den Seligsprechungsprozess es notwendig war, dass er sichtbar verehrt. Und deshalb ist sein Leichnam in die Kirche hinauf übertragen worden. Wir haben inzwischen, glaube ich, 20 Bücher, in denen Fürbitten und Bitten an den Seligen hineingeschrieben worden sind. Und Pater Anton, was denken Sie, was soll mein Sohn Balthasar lernen muss, von heiligen Ladislaus Batthyány zu sein? Der selige Ladislaus kann, glaube ich, für jedes Mitglied der Familie Batthyány ein besonderes Vorbild sein. Er ist für viele andere auch ein Vorbild. Und manche verehren ihn sehr in Güssing hier. Aber die Familie selber sollte, glaube ich, wirklich immer wieder auf ihn schauen und von ihm lernen. Ich denke einfach den Glauben an einen dreifaltigen Gott und dann vor allem auch die Liebe zu den Menschen. Denn den Seligen hat groß gemacht gerade seine Liebe zu den Menschen und zu den Armen, zu den Kranken. Das ist etwas ganz Außergewöhnliches gewesen. Kolosszális boldogság orvosnak lenni. És ha 1000-szer jönnék a világra, akkor sem kételkednék egy pillanatig sem. Inkább legyek orvos betevő falat nélkül, mint fele barátomért semmit sem cselekvő gróf. Az Úrban növekszik az orvos, Istenből ad, s a leghatásosabb orvossága a szeretet.